reggel az első dolog, amit meglátok, az a cicám kormi hatalmas zöld szeme, ahogy kissé álmosan pislog fel rám. Jó reggelt, álomszuszék! Kormi minden reggel hangos dorombolással üdvözöl. Minden reggel együtt készülődünk, én megmosakszom, hogy könnyebben felébredjek, és Kormi is így tesz. A kedvenc dolgom vele kapcsolatban a hófehér folt a lábain, amitől olyan, mintha pici zoknia lenne. Vigyáznia is kell, hogy tisztán tartsa őket. Végig mellettem van, amíg felöltözöm, hogy elkezdjem a napom. Neki ruhát húznia nem kell, hiszen rajta mindig van zokni. Kormi szeret bebújni az ágy alá, amíg öltözöm, és megpróbálja elkapni a lábam. A nap legfontosabb étkezése a reggeli, és ezt Kormi is nagyon jól tudja. Mindketten nyugodtan eszünk, csak utána látunk neki a dolgunknak. Alig várom, hogy ma is egész nap játszunk. Kormi reggelire száraz macskatápot kap, amit sok vízzel öblít le. Én pedig gabonapelyhet eszem. A legjobb barátom Zoé, és neki van a legjobb pofább kutyusa, Blöki. Azért nem azt mondom, hogy a legjobb pofább kis állata, mert az nyilván nekem van. Kormi általában fél a kutyáktól, de Blökitől nem. Már régóta ismerik egymást. Blöki képes visszahozni bármit, amit eldobunk neki, leginkább botot, de Zoé így is nagyon büszke rá. Kormi pedig a legkisebb réseken is átfér, nem tudom, hogy csinálja. Kormi segít nekem megépíteni a világ legnagyobb kockatornyát. Habár nagyon könnyen el lehet vonni a figyelmét a legegyszerűbb dolgokkal is, elég, ha meghall egy kis nesz, már is fekete párducként indul vadászni. Én vacsorához imádok friss zöldségeket enni, de Kormit sehogy se tudom rávenni, hogy egyet is megkóstoljon. Neki csak a fasírt ízlik. De nem is baj, a cicáknak nincs is szükségük zöldségekre, nem úgy, mint a gyerekeknek, legalábbis a szüleim szerint. Hurrá, pancsolunk! A többi cicával ellentétben az én Kormim nem fél a víztől, sőt, az egyik kedvenc időtöltése a pecázás. Megszoktam neki tölteni egy lavort vízzel, amibe beleteszem a játékait. Amíg fürdök, ő ügyesen kihalássza őket. A mai napunk is izgalmasan telt, és alig várom, hogy holnap egy újabb kalandra ébredjünk Kormival. Este kedvenc párnáján fekszik mellettem. Ő a legjobb barátom.